akkor láthatja, hogy bizony rendszeresen nem vizsgáljanak, hogy pénzügyileg is egészségesen. Mit jelent a pénzügyi egészség? Alapvetően azt jelenti, hogy az ember a nettó vagyoni helyzetét folyamatosan figyelje, tegye tisztába és tartsa karba, tehát milyen eszközeink, milyen vagyontárgyaink vannak, milyen követeléseink, milyen tartozásaink vannak, és végül mi az az alap, pozitív egyáltalán vagy negatív, amire aztán építeni lehet a későbbi pénzügyi magatartásunkat és szokásainkat. A következő dolog, hogy a megtakarítás. Nagyon sokan csak a folyójövedelemnek gondolkodnak, és bizony ó végére el is fogy nagyjából. Én azt szoktam mondani, hogy bárki tud megtakarítani, a könyv ugye ezt nagyon szépen leírja, ha a havi jövedelméből azzal kezdve a leosztást, hogy bizonyos százalékot ér. Ezt mondta, az nem is lenne. És költségénk csökkentés, és már is itt vagyunk ugye a rezsikérdésnél, ami megdöbbent valaki egy táblát csinál, hogy milyen rezsikiadásai vannak, és bizony komoly lehetőség van, hogy megtakarítsunk. Most ha megtakarítottunk, ami kell új életcélok megvalósításához, akkor utána ezt a megtakarítást valaki kezelni kell, menedzselni kell, tehát befektetjük. A befektetésből azt jelenti, hogy hát külső szereplőket, úgy tetszik, idegeneket is be kell vonni, brókereket, tanácsadókat, vagyonkezelőket, brókercégeket, bankokat, sorolям, sőt a madárlant is, ugye? Tehát akkor már is felmerül egy olyan kockázati tényező, hogy megbízhatóak ezek a szereplők. A könyv nagyon komoly teret szám annak, hogy hogyan tudhatjuk meg, hogy egy konkrét személy, aki nekünk segít, vagy egy szervezet megbízható-e, tehetjük hozzá a pénzünket. Aztán mondjuk sikeresen megtakarítottunk, sikeresen befektettünk, hát a könyv arról is szól, hogy hogyan lehet biztonságban tartani, biztonságban helyezni a vagyonunkat. És ugye már szó volt arról, hogy külső szereplőket is igénybe veszünk. Ugye ma a információs kommunikációs technológia világában az internet fantasztikus segítség lehet, de rengeteg olyan információ van, ami nem megbízható. Hogyan tudjuk a búzát a docsútól elválasztani, hogyan tudjuk a valóban segíteni akaró, valóban hozzáértő szereplőket kiszűrni az internetről, erről is nagyon sokat tudhatunk meg a könyvből. Konkrét számokkal, reális számokkal, nagyon sokféle számítási metódus, ami követhető olvasó számára mutatja, hogy például hogy lehet rezsitámlát tisztítani, hogy lehet a rezsit csökkenteni, hogy lehet nyugdíjas korra kellő időben elkezdeni a takarékoskodást, és ennek is megvan egy számítási metodikája, hogy körülbelül havonta jövedelem százalékában mindig kell félretenni. Hogy lehet a gyermekek vagy gyermekeink számára például a megfelelő időben, mondjuk a tanulmányokra a megfelelő tőkét időben összegyűjteni. Minden családkönyves polcán ott lenne a helye, és nem bánnák meg, én szerintem. Minden könyvtárban ott lenne a helye, nyilván több példánk van, minden iskolában, és egy kicsit viccesre tudjuk a dolgot, nagyon jó lenne, ha szalmátfülessel olvasott lapokkal lenne ott. Még egy dolgot azért elmondanék talán summázatként, soha semmi olyat ne tegyünk, amit teljes mértékben nem értünk. A könyv abban segít, hogy minél kevesebb olyan dolog legyen, amit nem értünk, és abban is segít, és támogat, hogy ha még